fordítva kellene, hogy legyen. Szerintem. Ne is vegyen. Na megértem. Nem szó szerint jó. Mivel azért mondtam, hogy légy szíves, legyél tudatában annak, hogy ki vagy, mit engedhetsz meg magadra. Az a baj, hogy nagyon sokszor mondják arra, hogy egész ötletem a beszélem, nem tudsz látni. Erről is fogok. Látni, hogy nem néz. Szerinted, de figyelj, oda mondtam el, hogy még előbb is jó van, Jogi. Szerinted mit jelent az a két fogalom? Akár én az önnel a szó elején. Sziasztok. Én kép az én tudat. Képet csinál magára, már én Légy szíves, nevették, hogy de mondtam, hogy nem állod, de mondtam, hogy népszor szerint megyünk, kétszer mondtam kiabálva. És te vagy megkérdezve, lássuk mondtam, hogy népszor szerint. Én nekem. Mondd, ő csinálja. Marika, mit tudsz öntudatról? Meg a én képemről. Semmi. Jó. Liderika. Én sem tudok semmit vezetni. Szarcemon. Azt, hogy milyen súlyom. Mari. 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 Akár én nálad, önnálad. Na, jó előre, pont jó adul. Akkor kezdett le. Na, már találkoztál. Jó rendben, róla. Az nincs itt foglalkoztam. Jó, az sem. És az nem de itt van. Odaé van. Én most különbözőre kérnék. Jézusom. Hát, hogy saját magamról milyen képet alkotok, hogy így gondolok magamról, és hogy saját magamról szerint, hogy egy ilyen vagyok. Én ugyanazt gondoltam. Akkor már én is. Nekünk sorban, én sor szerint látod, hogy olvasom a nevet. Negyedszer, mondom már elég legyen, hogy beírva. Hát annyira értetlen, hülye vagyok, nem érted meg, hogy név sor szerint. 9. korod elmére hülye vagy, már elsorolok ki belőle. Hát a hülyeség szállítta már róla. Milyen képet ugye ide? Szépen, se csúnyán, nem lehet neked megmondani, hogy mi van szerint. Akkor mondhatnál. Hát elméletileg azt könyvben mondom. Nem kiabálok, könyvben. Várjál, legyen meg, nem értem. Kotémiket kitetszik? Én vagyok a legszebb. De kitetszik, nekem milyen tetszik. Nincs meg ma, rövetegek, mennek szólalkozni. Kicsit van nekem. Te hülye vagy? Édes atyák a masszasimit. Édes kedvemért a masszasimit. Figyelek a tanítóra, légy szíves. Nem vagyok buta, mint te. Ezt a tanítóra. Nem tudom. Figyelj ide a pillanatban. Senki neked. Olyan sok. De az nem fényképez. Hangosan mondtam itt dolgot, azért mondtam el, négyszer mondtam el neki, kétszer. De én a Marikát kameráztam. Kétszer kiadálom. Jó, jó, de velem ne kiabálj. De akkor is én voltam. De el fogja menni. Jó.